Iszap és korhadó fatörzsek. Ez a látvány fogadja a gyilkostó aljára leereszkedő búvárokat. A legenda szerint egy kedvesétől elrabolt lány átka fogant meg, és az összeomlott hegyek alakították ki a messzeföldön híres tavat. És így kerültek fák a tóba, az iszapba. A búvárok szerint kevésbé iszapos és szennyezett a tó, mint azt gondolták korábban. A víz elég hideg volt, reméltük, hogy legalább 2-3 fokkal melegebb lesz, de ennek ellenére meg tudtuk csinálni azokat a feladatokat, amiket kitűztünk célra. És miért pedig azt, hogy megnéztük a tónak a maximális mélységét, lemértük az iszapvastagságot. Effektív, amit láttunk, az sok és szép fa, ami a tóba fekszik. Gyakorlatilag egy kidőlt erdő van a vízfelszín alatt. Hát nagyon érdekes, bizarr látvány. Mennyire szennyezett? Nem tűnt abszolút szennyezetnek, az iszapréteg sem annyira vastag, mint amennyire bizonyos források említették, bár az adatokat még fel kell dolgozni, és akkor tisztulnak le ezek a mérések. Két fokkal nem lesz kevesebb. A Hargita megye tanácsa hegyi mentő közszolgálata búvár szakosztályának mérései egy olyan adatbázisba kerülnek, amely a székelyföldi tavak és különféle állóvizek állapotát tükrözi. 8,2. A címében is benne van a mozgalom székelyföld állóvizeiért. Az a célja, hogy a búvár szakosztályal, ugye az újonnan alakult Hargita megye tanácsa által alakult új búvár csapattal felmérjük székelyföld állóvizeinek a minőségét, és felmérjük azt, hogy vizeink milyen állapotban vannak. Tehát ez nagyon fontos, mert tudtunk, hogy ilyen felmérések nem készültek az iszaposodásról, a víz minőségéről. Iszapot mérni? 80 centi volt, 8,8 méter is. A gyilkostóról készült tanulmány nyilvános lesz. Bárki szabadon felhasználhatja, aki a tó megőrzésén fáradozik. Jelenleg ugyanis a Békásszoros Nagyhagymás Nemzeti Park területén levő tavat a folyamatos feltöltődés és eliszaposodás fenyegeti. A Nemzeti Park közösen a Román Környezetvédelmi Kutatóintézettel most adott le egy pályázatot, amely azt szorgalmazza, tehát a pályázat célja az, hogy a gyilkostó feltöltődését lassítjuk, illetve amennyiben lehet, teljesen megátoljuk. Utána 6 méterig más színű, 6 méter alatt megint más színű. Környezetvédők szerint a befolyó patakok hordaléka miatt a tó felülete is zsugorodik. Ugyanakkor a legnagyobb gondot az eliszaposodás jelenti, ami tovább rövidítheti az élettartamát. A jelenlegi felmérés azért hasznos, mert pontosan felállítja a betegeskedő tó diagnózisát. Ezáltal a szakemberek tudni fogják, hogy mit kellene tenniük a legendás állóvíz meggyógyításának érdekében.